12.2. Jézus születése. 9 hónap elteltével elérkezett az idők teljesedésének újabb fontos pillanata. Mária világra hozta gyermekét, az elsőszülöttet, Izrael messiását, az emberfiát, Isten egyszülött fiát. Ennek a születésnek a története álomszép. Az eseményeket az erők irányítják. Mindig a nagyobb erő érvényesül, amit kisebb erők legfeljebb módosítanak. A vak, kemény, földi erők mindig félretolják Isten finom, lélekkel teli erejét, s a szellem Isten nem áll útjába földnek, akár a természet, akár az ember ereje működik. Máriában létrejött egy magzatnyi élet, amelyben Isten megvetette a lábát a földön, amelyet nem a vak erők és nem ösztönök irányítottak, hanem az Isten lelke. A gyermeknek s a fiatal anyának a lelkében mindent ő formált. Azt a tételt, hogy Betlehemben minden Isten akarata szerint történt, nem úgy kell érteni, hogy Isten előre megtervezte az összes nehézséget. Nem Isten gondolata volt, hogy éppen akkor rendelje el Augustus az összeírást, amikor Máriának és Józsefnek indulniuk kellett Betlehembe. Nem Isten rendezte úgy, hogy Máriát ne fogadja be senki. Csupán arról van szó, hogy Isten az ő fia születésének végtelenül szent és fontos eseményében is hű volt önmagához. A tiszta szellem, a csupa lélek Isten ekkor sem alkalmazott erőszakot fia érdekében. Ekkor is kitért, tudott engedni, legyen úgy, ahogy Augustus, Quirinus és a betlehemiek akarják. Isten szolgái többnyire besegítenek az Istennek, hogy Isten gondolata ne menjen tönkre. Segített Mózes, amikor kiirtotta Ai pogány lakóit. Segített Sámson, amikor tizedelte a filiszteusokat. Mária és József átvette Isten stílusát. Mária nem vetette be női kedveskedését. József a furfangot, erőszakot, hogy legyen már egy szobányi helye a gyermeknek. Aki szelíd, szegény, tud engedni, az úgy jár ezen a földön, ahogy ez a család járt a születés idején Betlehemben. Az a határtalan szeretet tette csodálatossá ezt az éjszakát, ahogyan a barlangban szerettek. Amikor Mária gyermekét várta, azon időtájt jutott eszében Augustusnak, hogy nem elég gazdag. Nem lenne jó még több adót szedni a birodalomból, ezért népszámlálás rendelt el. Pont akkor jött az összeírás, amikor Mária a szülésre készült. A két esemény között nem volt semmi összefüggés, de a véletlen kellemetlenül összekapcsolta. Isten nem rendezte el az eseményeket Mária emberi igényei szerint. Mindenki elment a maga városába, hogy összeírják. József is fölment Galilea Názaret nevű városából Júdeába, Dávid városába, Betlehembe, mert Dávid házából és nemzetségéből származott, hogy összeírják feleségével Máriával együtt, aki áldott állapotban volt. Lukács 2.3.5. Lukács szavai békét, áhítatot árasztanak. Ez a béke és áhítat csak Mária és József lelkében élt. Izrael népe ekkor forrongott, mert útra kellett kelniük, mert megalázták nemzeti öntudattát, és elvették a pénzét. Mária számára is szenvedést hozott az út. Az Isten gondolata azonban nem a kétségbeesés, a bosszú, a gyűlölet. Mária és József az Úr szeliden szenvedő szolgájának csoportjába tartozott. Őseik is sokat szenvedtek. Megtanulták, hogy az Úrhoz húzódjanak szenvedésükben, és belőle merítsenek békét, erőt, reményt. Isten töltötte be békével, reménnyel, álhatatossággal, lelki erővel az idegenbe induló várandós anya szívét. Isten mindig segíteni akar a szenvedő embernek, de az ő stílusában.
Ott tartózkodásuk alatt elérkezett a szülés ideje. Mária megszülte elsőszülött fiát, bepójázta és jászolba fektette, mert nem jutott neki hely a szálláson. Lukács 2.6.7. Milyen rövid híradás. Nincs benne semmi szárnyaló gondolat, érzés. Az események ridegséget érezteti. Számunkra mindegy, hogy a szállás, ahol nem kaptak helyet, karavánszerály volt-e, vagy pedig József családjának a nagy szobája, ahova nem fogadták be őket, a messziről jött szegény rokonokat. Az is mindegy, hogy a barlang a falu határában volt-e, vagy a szülői ház udvarában. Semmi különös nincs abban, hogy egy szegény gyermek barlangban szülessen, de megdöbbentő, hogy az Isten fiának is csak egy juh akor jutott. Sokat mond Jézus életében ez a mozzanat Isten egyszerűségéről, alkalmazkodásáról, emberek iránti tiszteletéről, szelídségéről, végtelen szellemi nagyságáról. Isten szereti a szegénységet. Itt teljesülhetett a vágya. Szegények voltak már jó ideje Mária ősei, de ez a szegénység felülmúlt minden mértéket. Isten fia, amikor eljött, a szegények között is a legszegényebb lett. És ez a szelídség. Kiszolgáltatva a rokonok, a falu szívtelenségének, sziklabarlang keménységének, időjárás viszontagságának, a hatalmasok önkényének. Piszkos barlang, bábák nélkül. Talán nem is hozták be véres kicsi testét, amikor megszületett, hogy ebben a korban szokás volt, hanem anyja minden erejét összeszedve erős lélekkel pólyába takarta, majd kimerülve, fáradtan beletette a jászolba, és lefeküdt. Mária lelkét hála, béke, öröm, elégedettség töltötte be, hogy a gyermek megszületett, sírt, szopott, tisztában volt, elaludt, és életben maradt. Ez a minimum. Meg tudta becsülni azt a keveset, ami most mindene volt. Szomszédasszonyok, barátnők, rokonok beleélik magukat az újszülött baba helyébe, amikor meglátogatják. Mosolyognak rá, gügyögnek neki, hogy kapcsolatba kerüljenek vele, megéljék életét. Férfiak ezt nem igen teszik. Isten fia pedig vállalta ezt az életet, hogy végigégye teljesen. Ő túl nagy nekünk ahhoz, hogy fel tudjuk fogni szeretetét. Isten fia síró kisbaba lett, kis fejét fordítgatta, száját éhesen nyitogatta. Isten fia kisgyermekként jelent meg, mutatkozott be közöttünk. Ez a kép egészen más, mint ami elvont, mindenható Istenről kialakított fogalmunk. Isten nem gyerek. Isten azt mutatta meg, hogy értékeli az embert, azonosul vele, beleéli magát az ember sorsába. Isten az egyszerűséget, alkalmazkodó képességét, szeretetét mutatta, és nyilatkoztatta ki Betlehemben. Lukács a betlehemi barlang után a közelben tanyázó pásztorokra irányítja a figyelmünket. Pásztorok tanyáztak a vidéken, kint a szabad ég alatt, és éjnek idején őrizték a nyájakat. Egyszer csak ott állt előttük az Úr angyala, és beragyogta őket az Úr dicsősége. Nagyon megijedtek, de az angyal megnyugtatta őket. Ne féljetek, mert nagy örömet adok tudtul nektek, és majd az egész népnek. Ma megszületett a megváltódók, Krisztus az Úr Dávid városában. Ez lesz a jel. Találtok egy jászolba fektetett bepójált gyermeket. Egyszeriben mennyei seregek sokasága vette körül az angyalt, és dicsőítették az Istent ezekkel a szavakkal. Dicsőség a magasságban Istennek, békesség és jó akarat az embereknek. Lukács 2.8-14. A jelentéktelen barlangot Isten dicsősége ragyogta be. A pásztorok átmentek Betlehembe. Megnézték a gyermeket, aztán elmondták Máriának, Józsefnek, amit a gyermekről és az angyaloktól hallottak.
Mária meg mind emlékezetébe véste szavakat, és szívében gyakran elgondolkozott rajtuk. Lukács 2.19. Aki, amit szeret, azon jár gondolata. Volt-e asszony, akinek a szíve úgy tudott volna járni az Úr gondolatain, mint ahogy az Úr hűséges szolgáló leányáé? Ezeket a pásztorokat alkalmassá tette az Úr kegyelme, hogy partnerek, hódolók, jókedvű, hálás hívők, segítők legyenek a szegényes barlangban.